Sziasztok! Újra itt vagyunk Szűcs Dánielnál. Szervusztok! A furnéros ajtókról szeretnénk néhány gondolatot megosztani veletek. És tulajdonképpen az első kérdésem mi az, hogy furnér? Ez egy jó kérdés, és egy remek lehetőség arra, hogy eloszlassuk azokat a tévhiteket, amik a társadalomban elég mélyen benne vannak. Nagyon sokan azt hiszik a furnérról, hogy az egy ilyen értéktelenebb hulladék. Tehát ugye nagyon sokan azt hiszik, hogy az OSB lapra mondják, hogy az építkezés szélén, vagy a környezetében azok a furnérlapok, amik ugye eltakarják a járókelők elől a munkákat, azt hiszik furnérnak. Hát tulajdonképpen az is vékonyra késelt fa, és annak tehát ilyen faipari hulladékból préselt lap, az OSB lap, biztos ismerette is. Egyébként az is egy értékes anyag. Most már azért oda kezd kerülni a fa, ahova való, hogy tényleg egy értékes anyag. Tehát most már nagyon-nagyon kell vele takarékoskodni, mert nem végtelen sajnos ez az erőforrásunk, vagy ez az alapanyagunk. Tudod, hol látok ilyen képzavart? A régi tüzépes farostajtó és a furnér között. Ezt is összemossák az emberek. Igen. Tehát ami a lényeges, hogy mi mit értünk akkor a furnér alatt, mi egy kifejezetten exkluzív ajtótípusnak gondoljuk és kezeljük a furnért. Hova tovább? Innen indult a Full Kft. Annó, még a 90-es években a rendszerváltást követő nem tudtam. években, amikor is a főnök úr, ugye a cégünk tulajdonosa megalapította a céget, akkor festett és furnér termékekkel indult. És az, ami ma a forgalmunk nagyon nagy részét kiteszi, ugye a laminált ajtók, az még nem volt. Nem volt olyan minőségű laminátum. Úgyhogy innen indult. Meddig vitte ezt a zászlós hajót a furnér? Hát hogy meddig volt az első, vagy meddig volt a legnagyobb forgalmat jelentő? Hát ez körülbelül az ezredfordulón kezdődött az, hogy elkezdődtek az akkori fóliákkal a kísérletezések, és ezt így a 2000-es években vette át a nagy mennyiséget a CPL, de hozzáteszem, mind a mai napig tehát szakmailag a legmagasabb nívót képviselő termékeink továbbra is a furnér meg a festett ajtó. Hát de beszéljünk arról, hogy miért is. Hát azért, mert ez egy élő anyag. Tehát egy furnér ajtó az gyakorlatilag annyit jelent, hogy a furnér ajtó az vékonyra szeletelt valódi fa. Magyarországon jellemzően különböző tölgyek, meg diófából, meg tölgyből, meg kőrisből, meg bükkből, vagy fenyőből vékonyra szeletelik a rönköt gyakorlatilag. Ez ilyen 0,4 mm-től különböző kategóriák, akár 2 mm-ig lehet, mondjuk az már inkább a Schwartny, meg ezek. Most ebben nem kell annyira belemenni alapszinten, de alapvetően élő, a természetben vagy valamilyen neveldében növekedett fák rönkjeiből késelt. És az szerint, hogy vágják föl, hogy szeletelik föl, az szerint lehet megkülönböztetni különböző rajzolatú furnérokat. Talán ez lehet még érdekes, ugye, mert az ember az ajtóválasztásnál, vagy amikor a belső teret kitalálja, legyen az egy esztétikai érzékkel rendelkező magánember, vagy egy lakberendező, akkor főleg azt fogja érdekelni, hogy néz ki. Van az egésznek egy nemessége. Abszolút. Az a nemessége, ez a régi hangulat, amit visszahoz a múltból, hogy minden ajtó különböző, hogy valódi fafelülettel találkozunk. Igazából egy jól sikerült furnérajtónál meg se tudják mondani, hogy az faajtó vagy furnérajtó. Igen, de igazából azt én kimerem jelenteni, hogy egy tömörfa ajtó és egy jól elkészített furnér ajtó között annyi a különbség, hogy belül mi van. A furnér ajtó belül korszerű, tehát úgy épül föl, mint egy korszerű ajtó, ugye kitöltése lehet papírrács, lehet lyukfuratolt forgácslap, lehet tömörforgácslap, lehet mostanában mi ugye használjuk ezt a kék ilyen lépésálló habot, ezt a sztirofómot, az is jó térkitöltő, és gyakorlatilag az a része, amivel a vevő találkozik, az képvisel olyan esztétikai, meg használati értéket, ami számít.
A furnérról, hogyha tényleg itt anélkül, hogy szétfeszíteném egy normális podcast adás időtartamát, nagyon röviden talán úgy tudnék beszélni, hogy megnő a fa, minden évben egyre nagyobb lesz, aztán kivágják, és ez erre született ez a fa. Tehát ilyeténképpen vannak olyan természetvédők is, akik azt mondják például, hogy a karácsonyfa kisebb terhet ró az élő karácsonyfa a természetre, mint egy műfenyő. Ugye, mert nagyon sokáig az ment, hogy ne vágjunk ki élő fenyőt, hanem ez a műanyag fenyőt lehet elővenni minden évben. Egyes szakértők szerint például ez több terhet ró, mert az a rengeteg műanyag, meg aztán megsemmisíteni, meg a kőolaj, meg a nem tudom. Tehát, hogy gyakorlatilag rosszat teszünk a természetnek. Hát igen, mert ezek csak néhány évig növekednek, ezek a fák. Igen, ezek erre vannak ültetve, biztos van olyan, ahol ilyen rablógazdálkodás folyik. Lebomlik utána, lehet. Így van, újra lehet használni, sőt, akár még tüzelőnek is alkalmas egy faajtó például. Mondjuk, amiben MDF van, az már kevésbé, de újrahasznosíthatósága egész más. És ilyeténképpen, tehát, hogy élő lény költözik a lakásba, vagy a belső térbe, vagy irodába, ezzel egy olyan minőségérzetet ad, ami évtizedeken át dobja föl az életét annak, aki ott van. Tehát azt ne felejtsük el, hogy magának a furnéros ajtónak a tulajdonsága ugyanaz lesz, mint egy élő fának. Ugyanúgy elszíneződik, ugyanúgy. Igen, ez is egy érdekes dolog, hogy érik. Talán igen. Nem tudom, neked mi volt az első bútorod fiatalkorodban? Nem fenyőbútoraid voltak? Mert én például biztos, hogy volt, de nekem is. Tehát amikor az ember furnéros bútorok voltak ott. Igen, ilyen egyetemista korban, amikor az ember vagy albérletbe költözik, vagy szerencsésen saját lakásba költöznek, Magyarországon viszonylag ritka, de egy jó árérték arányú dolog ez a világos, ilyen fehéres, sárgás fenyőbútor. Na nézd meg 10 évesen azt a fenyőbútort, hogy egy ilyen sötétebb, mélyebb, mészszínű, ilyen narancsárgás, vöröses, sötétsárga, okkeres színt vesz föl. Ugyanúgy viselkedik ez a felület, mint akár az ember bőre. Tehát ha rásüt a nap, akkor intenzívebben barnul, öregszik, érik. Tehát ezt nem lehet mondani, hogy romlik, hanem érik. Nyilván különböző fafajok különböző módon öregszenek, de például ez egy probléma is tud lenni, hogy valaki mondjuk vásárol 5 furnérajtót, és utána felújítja mondjuk a lakást, vagy hozzáépít a házához, és vesz újra furnérajtót, és akkor fölmerül egy ilyen igény, hogy ugyanazt a tölgyet szeretném, és akkor kimennek esetleg az új tölgyajtók. Egyébként itt jegyzem meg, hogy a Magyarországon elment, vagy értékesített 10 ajtóból 11 tölgy körülbelül, vagy ilyen vicceskedve mondjam. Tehát gyakorlatilag a furnér forgalom 90%-a a tölgyből tevődött össze az elmúlt években, pedig baromi sok nagyon szép furnér van, és remélem lesz időre, hogy mutogassunk is párat. De Magyarországon, meg ugye a német nyelvterületen a tölgy az egy ilyen nagyon egyeduralkodó. Mutassunk is egy ilyen tölgy. Jó, akkor itt láttam, hogy van nálad több szép felület. Ez is tölgy, ez is tölgy. Most ez így, nem tudom, háttal mennyire vagyok kameraképes. Most ez például, ezen keresztül is be tudjuk mutatni, hogy milyen tulajdonságai lehetnek egy furnérnak. Ez egy úgynevezett csomós tölgy, furnér, minta. Itt azt kell látni, hogy ezek az nyomok, csonkok, ezek nem hibát jelentenek, hanem ezek egyfajta esztétikát adnak a terméknek, a végeredménynek. Úgy kell elképzelni, hogy amikor fölszeletelik a fatörzset, akkor körülbelül ilyen 11 néhány, meg 20 valahány centi közötti terítékek képződnek. Tehát ezek ilyen sávok. Igen. Amiket mi, vagy a gyártó, vagy az asztalos, vagy a furnérozó összevar. Mi ezt úgy hívjuk, hogy összevarja a furnért. Egy félkész ajtó úgy néz ki, hogy ilyen krepszalagokkal, még nyers a felület, és gyakorlatilag összerak, és itt azért már szükség van egy kézművességre. Mondjuk el azt, hogy egy furnérlemez az nem ez, hanem ez a 0,4 mm-es lebez a tetején, és az egész föl van rakva egy hordozóra. Ezt hívjuk mi kasírozásnak. Igen, és erre kerül a teríték. Igen.
Köszönöm a hozzátételt, mert az is fontos, hogy itt is látszik, hogy ez már újrahasznosított fahulladékból készült HDF-ből van a hordozó. Csak a felszíne az, ami ez az igazi élő fa, viszont ez ugyanazokkal, tehát ahol te megérinted a terméket, ezt látod. Ezzel találkozol az élén is, a frontlemezen is, az üvegező léceken is, a tokon is, tehát mindenhol, ahol te látod, valódi fa anyaggal fogsz találkozni. És összeraknánk 4 cm-es deszkákat, és egybe csiszolnánk, azaz, hogy elkészítenénk egy tömör tölgyajtót, pontosan ugyanezt a látszatot. Én megreszkírozom, hogy ennek szebb a rajzolata. Mert azzal, ahogy vágják, hogy húrirányba, vagy sugárirányba, vagy ilyen, tehát attól függően, hogy vágják, hozzáadott értéket tudnak most adni. arra gondolsz, hogy talán még esztétikailag szebb is tud lenni egy furnérrajtó. Egyetlen egy röngből van leháncsolva több furnérlemez. Igen. És ezt ilyen kötegekbe vásároljuk. Korban, minőségben, mindenben azonos furnérlemezt tudunk egymás mellé fektetni, egymás mellé teríteni. Ezáltal sokkal egységesebb, mintha a különböző deszkákból vágnánk össze a dolgokat. Így van, és az alaktartósága meg azért jobb, mert belülről korszerű anyagokból épül föl. Mondjuk egy nem kellően kiszárított, vagy nem kellően kezelt, vagy nem olyan kezes fából készült tömörfajtó, az össze-vissza tud vetemedni. Ezeknél kevésbé. Ezeknél hát igen, nem fog magából gyantát engedni, mint mondjuk a fenyőbútorok, vagy fenyőből nem. Ugye mostában minden fölgyorsult. Tehát nincs arra idő, hogy 3 évet álljon valahol egy fa, hogy hűljön egy ilyen. Tényleg ezeket még szárították. Hát hogyne. Mikor fajtókat gyártottak még. Persze. Tehát amikor tömörfajtót gyártottak, ha megnézed ezeket a polgári otthonokat, ezekkel a magas, fehér, betétes ajtókkal, hát azok az építőmesteri munkák során kerültek be a... El tudod képzelni, hogy egy több hónapos szállítás mennyibe kerülne a mai energiaárakkal? Szerintem én most tippelni nem tudok, de hát egy ilyen 2 szárnyú, magas, fehérre festett polgári lakásban való ajtó, az szerintem ilyen több milliós tétel lenne mai árakon. Igen, nem apró. Egész egyszerűen nem. Az egész biztos, és nem is környezettudatos. Igen. Egyébként mi meg tudjuk csinálni, ugye, mint ahogy mondtad, hogy nem csak a furnérról, hanem a felületkezelt termékekről beszélünk, a festett ajtót tökéletesen meg tudjuk csinálni MDF rátétekkel, meg CNC technológiával, hiszen azt utólag festjük le. És pontosan úgy fog kinézni, mint egy régi polgári ilyen burzsóá környezetben egy ajtó. Mi van akkor, hogyha... Na mindjárt. Akkor te köszönöd. Szóval mi van akkor, hogyha egy bizonyos árnyalatot kell elérni a furdénos ajtóknál? Hogy tudjátok színezni ezt? Nagyon jó a kérdés. Tehát alapvetően a furnér, ez mondjuk egy natúr matlakkal készült. Lehet látni, hogy nem csillog, ez is most viszonylag divatos. Tehát hogy épül fel egy furnér termék? Kiválasztják a felületet. Hogy ez mondjuk tölgy legyen, azon belül, és akkor itt megint egy szakkifejezés, párra hívom föl a figyelmet, vagy magyarázom el, ugye frízes vagy flóderos is lehet a furnér. A frízek, azok, ahogy a neve is mutatja az építészetből, meg ugye régről származtatott kifejezés, a párhuzamos mintákat mutató, az a frízes furnér. A flóderos furnér, az meg ez a lángszerű mintákat mutató. Tehát ezen a csomós tölgy mintán például látunk frízeket, és látunk flóderost is. Amikor az a jellemző, hogy az egész egyöntetű, az egy kicsit ilyen kádárkori hangulat, amikor csak ez a sima felület és minden párhuzamos minta, az a frízes, amikor szinte az egész ezekkel angolul flamed, mintha egy láng lenne, ugye ilyen koncentrikusan ezek a nyelvek díszítik, ez meg a flóderos. Mutassunk egy ilyet. Ott van például a frízes, de ott arról is tudok beszélni ezzel kapcsolatban. Ja, azt add ide, kérlek, azt a sötétet. Na most ez például, itt rá is van írva, hogy ez füstölt tölgy. Tehát ez színében ugyanúgy nézett ki, mint ez eredetileg, de kap még egy színezést. Ez lehet különböző eljárás. Van, ahol gázt engednek rá, valamilyen fajta gázt, például a füstölt tölgy így készül, hogy az így megmarja, és attól lesz ilyen sötét, de lehet pácolni. Azt is hallottam parkettáknál, hogy
hogy hőtechnikai eljárással Igen. színezik. Igen, akár meg is lehet égetni, teszem azt. Hogyha aztán azt felületkezeled, akkor azt el tudod zárni a pórusait. Tehát gyakorlatilag egy furnérajtó, amire elkészül, az elképzelhető, hogy a natúr felület kap egy olajat, olyan is van, hogy pácot kap, kóddal ellátva tudunk keverni pácot, tehát nagyon jól be tudjuk lőni. Nyilván ez idő és pénz. Ezek a pácolt felületek. Igen, na most itt megint más is van, amit itt behoztál. Ugye itt meg el tudom mondani azt, bár egy kicsit csapongunk, de itt el tudom mondani azt, hogy vannak egyszer, meg többször, vagy vannak színfurnérok, meg többször késelt furnérok. Itt lehet látni, hogy ez egy natúr dió. Matt lakkal, tehát látod, hogy ugye az is számít, hogy a rajta levő lak Ezt most kifejezetten a színezés miatt hoztam be. De ez ugye nincs színezve. Biztos? Ez egy natúr lakkozott amerikai dió. Ja, mondjuk rá van írva. Igen. Az segít mindig. Hogyha nem megy magadtól, akkor olvasd el. És akkor itt viszont nyissunk egy zárójelet, vagy egy magyarázó részt. Ezt úgy hívjuk, hogy többször késelt, kétszer vagy annál is többször késelt furnérok. Jellemzően vannak nagy cégek, akik azzal foglalkoznak, hogy a színfurnérságból fakadó egyenletlenségeket, vagy különbözőségeket, amik egyeseknek hozzáadott érték. Ez is kétszer késelt. Ez többször késelt furnér. Ezt én se tudtam. Itt lehet látni, ez az Alpi nevű nagy cégnek a termékei. Ezt talán úgy tudnám jellemezni, hogy mondjuk ez a termék, ez egy héjában sült paráskrumpli, ez tényleg olyan, hogy a természet megalkotta. Ez meg mondjuk, és most nem negatívként mondom, de mondjuk egy McDonald's által készített egalizált krumpli. Tehát, hogyha te megveszed hétfőn Debrecenben a kis krumplit, utána megveszed szombaton Budapesten, vagy jövő héten Bécsben ugyanabban az étteremben a krumplit, az nagyon nagy valószínűséggel ugyanúgy fog kinézni. Tehát akinek nem az adja a pluszt, a természetes furnér pluszát, hogy minden ajtó egyedi, és itt a göcs, és ott elkanyarodik a rajzolat, az válthat többször késelt furnérra. Ez ugyanúgy fa. Osszuk igen? már meg, hogy készülnek ezek a most ugye kétszer késelt furnérok. a többször késelt furnéroknál itt lehet látni, hogy ez egy tígfa rajzolatot mutató ajtó, meg ennél a tölgynél is lehet látni, hogy gyakorlatilag az történik a többször késelt furnéroknál, hogy egymásra helyezik ezeket a fölszeletelt rétegeket, amiből egy ilyen tortaszerű nagy tömb keletkezik, amit újra elvágnak. Tehát gyakorlatilag kicsi rétegekből áll össze újra a felület, amit keresztbe elvágnak, és ezáltal ilyen egalizáltabbak lesznek. Tehát, hogy kisebbek lesznek a minták, eltűnnek az egyenetlenségek. Tehát mondjuk egy színfurnérnál, még ha egy terítékből is van, mondjuk 50%-ban hasonlítanak az ajtók, ezek mondjuk 90%-ban fognak hasonlítani. Tehát nagyon, nagyon hasonló lesz a másik ilyen egalizáltabb ajtó. Tehát közelebb lesznek egymáshoz, és nem is annyira öregszik. Egymásra van rakva több. Igen, és újra el van vágva. Ezáltal... És vágják őket még egyszer. Van itt ez a felület? Van. Nekem ez a régi ódon gerendákat juttatja eszembe. Nem véletlenül. Nem véletlenül. Ez egy gyönyörű dolog. Ez az öregtölgy, vagy gerendatölgy, vagy bizonyos extra munkával, van, aki Hannover tölgynek is nevezi, van egy nagy lengyel gyártó, aki Hannover tölgy néven gyártja ezeket. Ebben az a csodálatos, hogy ez konkrétan, aki ilyen ajtót vesz, nem egy alacsony áru termék. Viszont ezek valóban 100 plusz éves gerendákból, tehát ezek bontásból származó, régi tölgygerendákból vágott felületek. Tehát ilyeténképpen, aki ilyet vásárol, gyakorlatilag az ipartörténetnek, meg az emberi
hogy mondjam, kézművességnek egy olyan történeti emléke költözik be a lakásába, ami mellesleg esztétikailag is szerintem extra értéket hordoz. Ugye ez olyan, mint a nagyon drága farmert, amit már tépve vásárolsz meg. Több 100 000 forintos. Sose értettem, ezt viszont értem. Ezt viszont értettem, ez egy sebes. Igen, ez simán lehet, hogy egy 150 éves gyár elbontása után, vagy egy régi épület elbontása után van, aki ezeket a gerendákat összegyűjti. Ugye ez már szinte közhely, hogy ezek a régi fák, ezek még lassabban nőttek, nem olyanok, mint... Tehát a háztáji csirke versus boiler csirke, tudod, amikor a 28 nap vágási idő után szegény kis csirkét levágják, míg mondjuk aki kapirgálva tölti az időt, és van több hónapja megnőni, hogy az egész más értéket képvisel a gasztronómia szempontjából. Ugyanúgy van itt is. Ezek a régi gerendák, ezek még, ha most veszed meg az ebből készült dolgokat, azok is tartósabbak lesznek, mint egy modern új, nem pihentetett, nem lassan nőtt. Ma már valószínűleg ezek a fák védettek is lennének. Na, ami a lényeg, hogy itt nem eltakarandó és szégyenletes dolog a sérülés, hanem gyakorlatilag részévé válik, egy hozzáadott értékké válik. Sokszor úgy csinálják, hogy aládolgoznak egy ilyen kátrányos, kicsit HPL-szerű fekete réteggel, és úgy nagyon plastikus lesz, majd érdemes makrofelvételt is csinálni róla, hogy itt gyakorlatilag szintkülönbség is van. Ez azt jelenti, hogy az átszakadások alatt egy záró réteget kap. Tehát a seb alatt egy ilyen kitöltő anyag van. Ezt van, aki úgy csinálja, hogy ónt raknak bele, tudod, van, amikor ilyen fémmel van kitöltve, asztaloknál szoktuk látni, hogy ilyen fémmel vannak kitöltve ezek a sebek a régi gerendákból készült tárgyaknál. Szoktam azt is látni, illetve azt is szoktam látni szintén asztalgyártásnál, hogy gyantával kijön. Így van, nekünk is van olyan termékünk, aminél ezt magunk csináljuk meg. Itt már ízlésbeli döntés az, hogy valaki ezt a valódi átszakadt felületet szeretné, vagy kitöltve szeretné. Ugyanúgy fekete anyaggal is ki tudjuk tölteni. Van ez a fa színű, ilyen drappos, lehet fekete is, na de ez aztán tényleg nagyon egyedi. Tehát ilyet az vegyen, akinek ez érték. És aki nem azt mondja, hogy úristen, sérült az ajtó, hanem látja azt, hogy ez egy milyen szép érték, és simán lehet, hogy egy 150 éves valamilyen régi épületnek a tetőszerkezetéből származó gerendából van. Tehát ez szerintem egy nagyon extra dolog. Köszönöm. Hallunk itt a furnérajtók kapcsán egy bizonyos gloss megnevezést, hogy erről beszélj néhány gondolatot. Igen, ez egy rémegyszerű dolog, és mégis sokan nem realizálják, hogy amikor választanak terméket, és az igaz a festett és a furnér termékekre is, sőt, igazából minden felületre igaz, hogy valamennyit visszaver a ráeső fényből. Na most egy furnérnál, vagy egy bármilyen felületnél minél kisebb a glossz érték, annál mattabb a felület. Minél magasabb a glossz érték, high gloss, ezt már biztos hallottad, ugye voltak azok a konyhák, amik ilyen, vagy vannak még, amikor ilyen nagyon csillogós, ugye elcsúszik a légy rajta szinte, mint aki lenne suvickolva. Na most ezt hívják high glossnak, ez a magas glossz érték. Jellemzően a furnér termékek nagyon sokáig ez a 20 glosszra voltak belőve. Ez egy ilyen szaténos fényt ad. Tehát valamennyire megcsillan, de ugye a lakkot kikerülni nem nagyon lehet. Valamivel le kell zárni ezt a fafelületet, hogy ne olyan gyorsan öregedjen, ne szívjon be minden környezeti nedvességet, ezt valahogy zárni kell. Erre szolgál a lakkozás, vagy olajozás. Az olajozást időnként meg kell újítani, az is matt felületet. Itt talán van olajos is, de amit tudok mutatni, az például ez a matt, ez szerintem 3 vagy 5 glossz lehet így ránézésre. Hogyha fény felé forgatod, akkor látod, hogy nem csillan meg. Ez pedig egy klasszikus csillogósabb. Hogyha egymás mellé teszed, akkor ugye látod, ez kb. 15 glossz különbség. Látod a fény felé? Persze. Na, és akkor vannak a high gloss termékek, ami mostanában nem annyira divat szerencsére, mert mi annyira nem vagyunk odaérte, ez amikor ilyen nagyon csillogós. De ez igazából elidegenítő, mert azt a természetességet veszi ki a fából, de mégis voltak időszak. Lecsengett. Ez most lecsengett, most a matt megy. Egyébként a legpraktikusabb a 20 gloss, ugyanis a matt a tapogatástól kifényesedik, a fényes a környezeti szennyezéstől, meg karctól, meg egyéb tapogatástól mattul. Tehát nagyjából ez a 20 glossos az, ami a legpraktikusabb, a legtovább lesz szép. De most tény, hogy a matt
színek, vagy a mat felületek nagyon mennek, úgy CPL-be is kezd begyűrűzni. Nekünk is a CPL felületünk is egyre mattabbak, hiszen a CPL majdnem mindig a valódi felületet imitálja. Most ez a beszélgetés egy kicsit elment abba az irányba, mintha ez a furníros termék a klasszikus történelmi vonalat képviselné. Említsünk meg, hogy kapcsolódik ez az egész furníros történet a design lakásokhoz. Hát az egy nagyon gyakori kérdés, hogy a nyilászáró az egy csendes kiegészítője a térnek, vagy egy ilyen highlight, vagy egy ilyen szinte művészeti, vagy iparművészeti tárgy. Ugye? Ez kétfajta szerepe lehet egy ajtónak. Igen. Vegyünk egy tapétaajtót, ami ugyanolyan színű, mint a fal mellette, csak egy működési hézagot látsz, esetleg egy gombkilincset, vagy valami, és akkor oda be tudsz surranni, fölöltözni a budoárba. Ugye itt a háttérben van az ajtó. Viszont képzelj el mondjuk egy loftlakást, betonozott felületekkel, acéllal, fémmel, és akkor a 3-4 nyilászáró, mert jellemzően ezekben a lakásokban inkább nagy közös terek vannak. Viszont ami van nyilászáró, az verjen oda, és ezzel a kicsit technós, kicsit ilyen férfias, matekos kinézet mellé berakunk egy ilyen nagyon rusztikus, mondjuk Hannover, vagy ez a gerendatölgy, egy ilyen nyers, természetes valamit, ez egy iszonyú jó mixet. Nem is illik oda más, hiszen ott maga a tégla, meg a fém... Igényel valamit, ami egy kicsit így lágyítja ezt az egészet, mert különben úgy néz ki, mintha egy sikátorban állnánk. És azt gondolom, hogy ezt nem fogja tudni soha visszaadni a CPL ajta, meg a műfelületek. Igen, bár egyre jobbak a reprodukciók. Ezt érdemes megemlíteni, amikor a furnérokról beszélünk, hogy az elmúlt 20-25 évben annyira sokat fejlődött a folyamatos préselésű, meg egyéb laminátumok minősége. Most például volt szerencsém járni 2 hete Európa, sőt a világ legnagyobb termelését produkáló CPL üzemében, Németországban. Egészen elképesztő modernség, meg szakmai tudás van ott fölhalmozódva. Ők már 70-es évek elején megvettek egy olyan gyárat, hogy már akkor tudott laminátumot készíteni, és azóta csak fejlődött, de nagyon-nagyon jó túra volt. És ott láttam a 2026-os új felületeiket, 1 méterről nem lehet megállapítani, hogy ez nem furnér. De ennek ellenére azt mondom, hogy az a réteg, a társadalomnak az a 5, 8, 9, 10, max. százaléka, akinek fontos az, hogy igazi legyen, aki nem aranyozott, meg ezüstözött, meg ilyesmi dolgokban gondolkozik. Akinek nem csak a látszat fontos. Igen, most ezt nevezhetjük túlzó igényeknek, de hát azért vannak olyan helyek, például a Műpában is vannak furnér. Hát ott furnér ajtó van, még a mellékhelyiségben is. Igen. Nemrég vittünk oda újat, mert föláztak. Úgyhogy az biztos, hogy mindig is meg lesz ez a szegmens. Ez olyan, mint a vinil lemezt hallgatók, vagy sokak számára bakelitként ismert, bár azt az 50-es évek óta nem bakelit, hanem vinil, műanyagból van, és mind a mai napig vannak hifisták, akik megveszik a nagy 33 centis korongokat, és azon hallgatják a zenét. Pedig hát nyilván vannak már korszerűbb módszerek. Szerintem a dinamikája az sokkal jobb, mint egy Igen, MPA. sajnos ez nem egy, hogy mondják, audiobubus műsor. Oda is szívesen elmegyek, mert én nagy zenerajongó vagyok. De egy kicsit ugyanaz. Akinek az igazi, tehát a történelembe ágyazottság fontos, nem egy valami gyökértelen dolgot akar, ott szóba kerül a furnér továbbra is. Dani, ezek tök jól néznek ki, de az ott valahogy kilóg a sorból. Igen. Ez egy úgynevezett hibrid, hogy ilyen érdekesen fejezem ki magam. Mint a Toyota? Igen. Úgy néz ki, hogy vannak ezek a felületek, talán, hogyha így fordítom, akkor így a plastikusságon látszik. Ezt általában struktúráltabb felületű furnérokkal, például kőrissel lehet szépen megcsinálni. Nem pácoljuk,
hanem föstjük a felületet, tehát ráfestünk a felületre, és hogyha elég kiadós festéket használunk, tehát mint mi is most már akrilos festékeket is tudunk használni, vékonyan, szépen fed, viszont a rajzolatot megmutatja. Tehát ez egy festett furnérfelület, még erre is lehetőség van, hogy belőjük tehát ez gyakorlatilag a festett és a furnér terméknek egy ilyen... Hát ez kimondottan a minimál hangulatot erősít. Így van, viszont egy tök természetes rajzolata lesz a felületnek. És ez majdnem biztos, hogy kőr is, nézzük csak meg. Igen, itt egy fantázianév van, de itt is van a kódja a hátulján ennek, hogyha megnézed, 9001. Ez a 9001-es fehér. Ez valószínűleg egy RAL kód lesz. Úgyhogy a festett furnér az így néz ki. És hogy volt ez az előadás Székesfehérváron? Ja, hogy volt egy üzlet újranyitás Székesfehérváron, ahol előadtam a termékeinkről nagyon röviden, 20 percben, amit ugye nem lehet szinte, és ott elég volt annyit megemlíteni, hogy hozott furnérral is tudunk dolgozni, és már is fölcsillant a szeme egy helyi asztalos vállalkozónak, akivel utána beszélgettem, és ő például azt mondta, hogy évek óta keres olyan partnercéget, akivel a közös belső tereket meg tudják csinálni, hogy a butorzatot ő elkészíti bizonyos furnérból, és nem talált olyan céget eddig, aki megfelelő minőségben tudná azt produkálni, hogy a hozott furnér teszi rá az ajtóra. Ez olyan helyeken rendkívül fontos, ahol mondjuk elképzeled azt, hogy az egész fal egy furnérborítást kap, vagy falpanelet, falburkolatot kap, azért ez is egy bizonyos szint fölött, ez is bekerül, vagy ilyen boazőri, tehát ez a lábazatot, vagy ilyen nagyon szép falburkolatokat csinálnak, akár festettet, akár furnért, és nehéz volt hozzá passzintani a belső teret, az ajtókat. Most mi meg tudjuk azt csinálni, hogy a félkész ajtóra ő meghozza a furnért, és azt tesszük rá, és ugyanazzal a felületkezeléssel látjuk el, így a gloss, a szín, a pác, minden tud stimmelni, és gyakorlatilag olyan, mintha egyetlen egy helyről ugrott volna ki az egész falfelület. Igen, ennek az a lényege abszolút, hogyha vannak beépített bútorok, illetve furníros felületek igen, a falpanelek lakásban, akkor így az van. ajtó tud ezzel 100%-osan Tökéletesen ugyanúgy fog kinézni. Egyszerre Nyilván ez vesszük rengeteg meg a egyeztet. furnérlemezt. Így van, és rendkívül sok egyeztetést igényel, de van az a kategória, ahol erre szükség van. Úgyhogy így tudunk fejlődni tovább. velük. Így van. Van még egy kérdés. Igen. Én ezt a jelet, ami rád van Ez a piktogram? piktogramozva, azt a gyárba láttam utoljára. Igen, azért vettem föl ezt a pólót, mert ez a mi kedves kollégánknak a furnér vágógépén van ez a matrica, és annyira tetszett nekem, hogy itt azt látszik, hogy ne nyújj bele, amikor működik, mert hát baj lehet. Ugye 5 sört a fűrészbrigádnak. Nyilván elég markáns, de azért vettem föl, mert a furnírozáshoz kapcsolódik. Hogyha nem vigyázol, akkor... Stílusos. Igen, ezt egyszerűen csak lefotóztam a gyárban, és csináltam belőle egy pólót. Nekem tetszik. Köszönöm. Hát ennyit szerettünk volna elmondani nektek a furníros ajtókról, és a következő fejezetben a festett ajtókról fogunk beszélgetni. Köszönöm. Köszönöm én is. Szervusztok, szervusz.